Sziasztok! Én Fegyversek, és egy újabb LOL párbajt nézhetek végig. Bár szerintem ki fogunk kapni, de azért minden bele. Ez a nyelvbotlás, ez már szokásod lett. Szerintem az első mondatot mindig elrontod, de amúgy elronti vagyok. Én a nagy KM, de így nem értettem, hogy mire számol vissza ember, így. Én sem, nem, már ötször visszaszámolt különben. Most mi a pöcs? 3, És miért 2, előről? 2, De így 2, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 3, 2. hát figyelj, 1, 2, 2, 2, 2. Sima, figyelj, behangosít. Emerald tarik van. Az a... Az pont a te skinned, ember. és az én karakterem. Tök szar neked. Most ki Igen. kell nyírni a karaktert. Mondjuk nem is arra megy, mint amerre. Majd Mi? kinyírjuk neked, jó? Szóval. Majd rá Darkness-ek, aztán megesszük. Nyom, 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 Na, nyom. yes. Attól félek, hogy Norby nem fogja engedni, hogy megöljük a tarikot. Aha, én is. Csak Csak azért. meg le fogunk minket stunnolni azért, hogy ne bánsd a Tarikot! És itt egyedül megver mindenkit. Tarik egyedül beviszi a Tarik, Tarik az genya. Ja. Én vagyok a leginkább vasalóval? Ez az, legvasalóbb. Jó, de te most rendelsz ismét. Nem? Hát még mindig, igen. Azóta is, meg még 40 órán keresztül fogok. Azt. Tényleg nem fogja sokáig bírni így a géped. Ez Hát az és ilyen... Szerintem, Azért csinálja, le akarja cserélni. Egyébként szerintem nem, ez hol érdekli? De hogy van köven, garanciád van rá, vagy még van? hát még egy 3,5 évig van. Ja? Másfél éve vettem, 5 éves garanciával így összetettbe, szóval Hát akkor egy darabig. csinálj. Akkor nyugodtan csináljad. Remélem. Hol a Draven? Nem Ja, látom. Draven. Nem arra tetű lassú azzal a 3.34-es futással. Én 3.7-nel futok, ember. Nekem 3.35 az alap. Nekem 3.34 azzal, hogy vagy Mastery Page-en beállított az, hogyha out of combat, akkor 0,66. Nekem izé van, 3.45 az alap. Szóval így picit gyors a szellemcsávó. Na mi legyen, benézünk, vagy ne nézzünk? De hát most 2v1-ben nehogy már beijedjünk. Ilyen ki meg. A szellemmel, rá fogunk Darkness-ni, majd 6-os szintől. Átsétáljak? Első szinten. Darkness helyére. Azt lesztanoltam. Bocsánat. Sajnos még nem engedte okkolni a Darkness. Azt, hogy Hú, ki? Halló. Hogy Ki ki? is megtettétek. Meg a Quint is. Hát figyelj, a fonalat mindjárt kinyírja. Ez az. Draven van. Nem, Draven jön vissza. Draven nincsen nagyobb baja. Hoppá. Nálunk még nem is látjuk a csávót, valószínűleg bementek kékezni. Bemegyek, rájuk nézek. Jöjjek én is? Na, mondtam én, hogy legyőzhetetlen ez a rohadt páros. Hát igen. Jövök én is. Csak hogy jó Gyere. legyen. Elő. Elő. Ősz elő. Minek vagyunk mi ilyen jók? Nincs lent senki. Támad, támad, támad. Ja. Voltam, hadd üsse egy kicsit. Hová ment ez? Átflasselt ezen a szaron. Meghalt? Nem halt. Megúszza. Köcsög szar. Majdnem elköltük. Egy ignitet akartam még rárakni, csak elkéstem. De lett egy kék alap, Határeset. és 2-es szintű vagyok. Na majd ha tudok Még nem. ugrálni, kicsit jobb lesz. Mondjuk mostantól. Előltem a izé elől, a Malphite elől, aki behúzta nekem és majdnem meghalt. Megvan. Futok. És Nagyon kaptam nagyon. egy ébe, tök jó. Veszek magamnak cipőt, mert rohadt lassú vagyok. Oké. Meg maga második level, na. Franci vagyunk ilyen jók. Nem baj Ja. ez. Ja, ennek az eltöltétlen az, hogy nem kaptunk még ki. Ilyen Leona Draven párossal. Egyébként rájöttem, hogy a Márkkal miért nem vagyunk jók így. Na? Mert a nyany az sokkal kevésbé agresszív karakter, és szerintem a Márk is sokkal kevésbé játszik agresszíven. Neked nagyobb az alapsebzésed jóval.
Nem, Mint nekem a- az alapsebzésem nem nagyobb, csak a Mastery Page-ből úgy adogatom. Vagy akkor Valószínűleg. nem tudom, hogy képesség által, de sokkal nagyobbakat sebzel, mint a Mark. És sokkal más típusú agresszívebben is adéket, játszol. igen. Az biztos. Én öngyilkos vagyok, de mindenképpen a csak legfeljebb halok is. Nagyon-nagyon szeretek én agresszív lenni, és akkor is kinyírlak te Tari. Francba? Nem értem el. Mindig azt hiszem, hogy nekem mondod. Most éppen te nem Torik vagy. Tudom, de megszokás hatalma. 6 De másodperc. mostanában nem is szoktál tarikozni. Amúgy Ja. igen, jó voltál már Torikkal. Igen. Már muszáj Figyelj, lesz. nagyon solunk. Ezt Egy kis pic. szart már nagyon pusztítjuk. Ott torony van oda, már nem akarok beugrani, így kis szinten. Tök jó, hogy van nekem kékem. Akkor is megöllek. Nem öltem meg. Francba. Menekülj, menekülj, nagyon menekülj. Él túl, barátim. Az de menő animáció. Az Nem szép, rossz. Azt ott még előtte lesztanoltam. szép. Fél, még egy darab életpiát se ittam meg. Ez meg hozott magával 12-t. Mi? Hozott magával 12 életpiát. Tényleg. Tudom maradni. Brutális. Azt hogy? Csungát leválasztom. Ez mi a Semmi franc? más nem vett, csak életpotit. Jézusom. Jé. Komoly. De akkor is. Sokáig ott tud maradni. Fél, én elmegyek a dzsungelbe és levadászom a dzsungelesüket, jó? Jó. A dzsungeles itt volt lenne az előbb még. Jó. Itt vannak a farkasok. Nem félünk a farkastól, nem bent, az csak megkóstol. Ez a Warwicknak lehetne mondani, amikor éppen erősebb vagy nála. Ja. Nincs fent senki. Itt van a... Basszus És Isten. nem halt meg. Még nincs ultim. Azt a... Nem baj, nem sokára lesz. Ó, jön. Majdnem megöltem a izét. A Katarinát középen. Csak meglövöldöztek a tornyok, úgyhogy Au. hatok Azt a meghaltam. Legalább exekut. Tarik. velem már. De lett ultim. Menjenek Na. a francba, ezek meg akarnak engem ölni. Hát nyilván. Aztán meg is fognak, ahogy elnézem. Nem. Nem sokára majd kérek szépen cserét. Tudod vadászni? Nem. Nem tudom. Miért akarsz te cserét? Ne akarjál. Vagy legalábbis, hogy addig őriztétek a tornyomat, nem tudom. Ja, úgy cserét, oké, jövök. Miért vásárolni akarsz? De... Ja, most már nem kell. Csak manám Már elfogyott. van ultid. Ő Van van. ultid, mehet. Takarodj Nem már! már. Spawn nem öl. Az egy tarik volt. Igen. Hát azt hogy öltem volna meg így. Én pusztítom a tornyot. Hoppá, vigyázz! Aha. Látom. Ugye egy 190 élete volt. Szóval... Hoppá, íj! Nem tudok semmit csinálni. Meghaltam. Oké, vissza. Kinyírtam Áfit. Vissza. Mhm. Én most hazafutok, jó? Veszek magamnak cuccot. Rendben. Van ultim. Jó. Durva már. 20 goldot még várnom kell. És akkor veszek ilyen. 4-es szint a Malfit, én 5-ös vagyok és majdnem kinyírt. A Life-it az keményen Jé. tolja. Na jövök lefele. Megy egy tarik föl. Tehát be vagyunk vagdolva valószínűleg. Igen, Aha. biztos. Jövök. Megyek haza. Jó, A van. gondolod, Alig tudnak hazamehetsz. megkartolni. Hallod? A gondolod, hazamehet. Nem Ha van fontos. teleportod. Nincs teleport. Elfogyott van az ultim. összes teleport. Nekem nem sokára haza kéne mennem. Mert se manám, se életem túl sok. Hű, az a Ultizó. csúnyán meghalsz. És nem. Ki hal meg?
Nem fog senki A meg. Leonára gondoltam. Nem. Aha, Leon, most nem kell tudok rá sem visszamennem, meghalni. meghalok. De annyi életem, ha nem ennyi utána szerintem, mert ott már a minionok is bevadásznak. Már tudtam volna ráugrani, úgyhogy azt vártam, de az anti megoldotta. Ja? Vissza Király. kellett mennem. Ezért vagyunk mi jó páros. Nem tudunk elég agresszívek lenni. Igen. Egy, nálunk úgy, hogy én öltem, Norbi halt. Figyelj, hát mi itt lent mennyivel állunk? 5-1-jel? Jól emlékszek? Igen, Belül. 5-1-jel. Tudok Darkness-ni, Jó. az jó lesz. Figyelj, egy félpályát átívelő ugrással. Fél pályát át tudsz elég venni? Hát majd nagyobb szinten, most még csak egy ilyen negyed pályát. Az korrekt. Akkor az is ilyen Twisted Fate ultiszerű. Hát annyira nem nagy, egy kicsit kisebb, figyelj, de én itt majdnem baronig be tudok ugrani. Az jó. Persze csak, hogyha látom a célpontot. Ja, nyilván. Nincs itt a közepes. És az, hogy titeket megvakít, az nem jelenti azt, hogy nekem mutatja. Úgyhogy... Sajnos. Vigyázz, minionok. Amúgy titeket is megvakít? Vagy csak az ellenfele? Nem, mi Csak csak az halljuk. ellenfelet. Nincs itt Csak továbbra hallja. sem a Akkor jó. közepes. Én nem akarok olyankor Darkness-ni, amikor titeket zavar. Ugorjak? Várjál. Oh. Megvan. És ez is meg lesz, mert én azt akarom, hogy meglegyen. Kics. Gyere meg, gyerünk meg. Az is megvan, az is megvan. Nem Nincs. pont Elflash. Pont elflash. Rohadék, meg lett volna. Szép volt. Mindegy. Van rajtam kék, meg piros. Au, ma megrengető ez a szar. Van ultim. Oké, az még ide kevés. Oh. De van egy tornyunk. Nagyon baba, meg tudom menni a cipőt. Francba. Nem szabad pazarolnom a manát. Én most végre pazarolhatok manát. Ja, van rajta kék. A support. Au. Meg én is szeretném pazarolni a manát, de nem tudok. Áj. Egyetlen képességemhez sincsen elég mana. Tényleges, hogy nem ability power építesz. Nem tudom, jobban szeretem így. Volt egy tari. Így Hát az. jövök. Egyébként én Twisted Fate-et utálok például Ability Power-re építeni. Pedig ez nagyon durva. Ott elméletileg az arra való. Tudom, Az de mindenhol szerintem jó. erősebb, hogyha nem arra. 20 Sokkal másodperc jobb ultiig. arra. Hát határeset. Bemegyünk egy Szerintem. kékre? Aha, Várjál. én föntről kerülök. Én is muszáj lesz arról, mert ez letámad. Azt... Nincs kék. Gyerekek, ez rohadt jó. Nagyon élvezem. Anti, ha megyünk rankedre, így megyünk. Így megyünk, azt tuti. Farkasok csapják a Malfitot. Ez a Leonod Raven páros, ez halálos. Basszus. Ne menj ki, ott már torony van. És már ulti 11 is van. killből mi vittünk 8-at? 9-et? 9-et. Két kinőtt kilencet. egyet. De elfogyott a manam. Nekem is. Visszamehetek? Innét visszateleportálok. Nekem van kékem. Ez nagyon vicces. Nekem sajnos nincs. 1500. Tankonak. Ki sem mer jönni a torony alól. Itt már Katarina itt van. Na, Katarina az már veszélyes. Na, van majdnem 1500 életem, úgyhogy... Most már emberkedik a Nocturne. Már majd lehet, hogy kérünk ultit, majd szólunk, hogy Jó. a teamfight-ba keveredünk. Csak annyit fogok mondani, hogy ulti. Churn, vagy nem tudom, hogy kell kimondani. Jézusom, ti ott nem már 8 és 9? Ulti. Kevés lesz. Most már mindegy. De lehet, hogy használ valamit. Á, nem. Nem sokan Az múlt majd a Tori. Márfit. Nem sokan múlt a Márfit. Már Magicesek vagy? Nem. Egy Várjál. béna tori. Itt az Magic-es. Katarina, nagyon Magic Malfit. A Malfitnak a képességei azok, de ő tankra épít általában. Most meg is nézem. Ettől Jó. függetlenül ő fáj. Ő nagyon fáj. De ő csak azért, mert jó képességei vannak. De nem csak nagyon jókat a Elfogyó, képességei De a vannak. képesség az Magices, nem? Igen, de nem vett még Magic-es cuccot. Lényegtelen. Mit szóltok, ha én visszamegyek manáért? Menjél, bejövök addig. Mert igazából a Katarinától kell félnünk, Valaki megtalált Sky. nem a Quintől. De van portom, úgyhogy megyek inkább le, gyorsan. Oda Fél vezet, óra ahol múlva van én kék. elépek. Jó?
Elment Remélem. az erdőbe az a csávó. A csajna. Csajna. Jó. Nem. Itt van. Próbál húzni egy kéket. Nincs lent senki. Hoppá! Ne hagyd, hogy húzzon egy Úristen! Ó, ennyi vannak? Egy picit igen. Hát csak Még nem tudok közben- menni. Közben megyünk tovább, szépen fokozatosan előre. Már hárman vannak. Egybe innét is egy, igen. Nem merek be darknessni. Nem mernek kijönni a torony alól, még csak a minionok elé sem. Banyeg. Hatalmas. Tetszik. Picit sokan jöttek rám. Egy nagyon picit, tehát így. Nem igazán Jó. tudtam mit csinálni, bocs. Francba. Semmi Fel a gond. torony. Ti már odáig Au. bejutottatok? Ja. Szép. Aztán Mit műveltek ott lent az ember? Mondtam, hogy ezt kell hozni. Jöhetek le? Hozzátok segíteni? Felesleges, meg vagyunk. Olyan feleslegesnek érzem. Azt a... Na, Irélia, attól Au. azért félek. Nem is oda akartam menni. Olyan feleslegesnek érzem magam. Ja, ezek ketten megoldják. Nem Jó, hát látom a most közt, belehalnak, de... de látom, lát. És pont nem halt meg az Irélia, Megyünk, basszus. ulti. Ulti. Nincs annyi idő. Mármint, hogy nincsen ulti még. Na, Aha. Jó van. Nem baj. Ezt hagyd meg nekem, légy legalábbis. De ott vagyom. Figyelj, most már ennyi halál belefér. Hogy Bele. Kell még 300 pénz, és utána nagyon brutális leszek. mindketten fél élettel és 3v1-be meg tudnak ölni. Tari. Ha Taritnak van ez, akkor nem egyedül van itt. A Tarik hülye, azzal ne foglalkozzatok. De azért van itt egy társa. Na, van itt kék? Nincs kék. Nem, pont azt vitték, amikor megöltek. Hm? Ezt Ölök nem farkat. akartam, de megy egy ulti valahova oda. Mellé. Hát minion. vigyázz, Nocturne. Jön egy Malfi, gyere! Az viszont Azt visszafele jó megtettem. volt. Ő, te ott meghaltál. Ne Gyere, fuss, ne fuss. egy menekülj. El tudsz futni? Hű, egy... Nem hiszem. Én el. Duplán meglőtt két torony. Ouch. Ó, Rá- gyors. Ez az ulti, ez nagyon jó menekülő ulti. Folyamatosan mindig... Miért van az, hogy mindig mindenki rám vadászik? Nem tudtam megütni. Nagyon gyors az a csávó. Hova gyors. Nagyon kemény. Igen, erre jó az ulti. Úgy az ulti nem olyan erős, de erre nagyon durva. Menj arra, már. Mindegy. Aha, Malfi. Francba. Mindenki engem szed be, hogy rohadnának meg. Ott egy AD carry különben. Gondoltam, folyamon figyelnek. Én nem tudom már, hogy kit ütöttem. Azt akartam egyébként, csak nem biztos, hogy sikerült. Mindig kölcsönnyírjuk egymást ezzel a hülyével. Az Irélia az kemény. Jó, nem lesz ezzel baj, de akkor most menjünk valahol más lénen. Semlegesre rontottam a statomat. Hát brutális vagy, Anti. Na így is elég rossz az 5 halál. Ja, hát jó, Sőt, de már a akkor sokkal. a háromja. Az szerintem rosszabb. Mert én mellé egyet tudtam ölni, és akkor itt fönt hozunk egy négyet. Most figyelj, láttad, hogy milyenek voltak a halálaim. Ja jó, hát sokan voltak, de hát akkor is. Ettől függetlenül az most így a legrosszabb stat a pályán. Legalábbis a mi csapatunkban. Az ellentorik egy Pályán öttel is. rosszabb, de... Hát. Nem, az együtt azért rosszabb, mint a... Igen, azt nem is lehet azt mondani, hogy 1-3, de elnéztem. Jó, de hát az meg support, szóval az... Azt nehogy Ja. már. Igen, mondjátok csak, én a legszarabb. Nem, ezt mondtuk. Hadd Csak nézzem, itt ír a mit legrosszabb. csináltok. Hm? Hadd nézzem, mit csináltok. Azt lesztanoltam. Marha Megvan. jó. Benne vagy a felvételben. Ja. Hogy képzeled, hogy bele beszélsz egy felvételbe? Amúgy beszélj nyugodtan, senki nem zavar. Meg lesz, Ez lesz számot a burnyák. ez is meg lesz, ez is meg Kapott lesz, egy az is meg lesz. lassítást.
Az AD carry célozzátok, az keveset véd. Akkor ne az AD carry. Valamelyik. Elfogyott a manám. Öld meg! Nem jó? Ez fáj. Rajzva. Meneküljetek. Vissza kell mennem. Nekem is. Menjünk vissza. Nincs elég pénzem, Elég most kell életet még. töltöm. Ki vesz fel éppen? Norbi, Norbi. Van multid, Ádám? El leszek a Youtube-on. nincs. 20 másodperc. Megyek le tornyot védeni, mert kell a pénz. Jövök le segíteni. Tudok Azt nektek jöttem, hogy majd én segíteni. onnét leultizom, de nem sikerült Tarik. volna. Marik? Jön egy Katarina. Jézusom, már mekkorát tankol az a Katarina. Hol a Tarik? Eltűnt. Aha, Vigyázz! meghalok. Basszus. Fuss! Ez így szar. Nem, jó lesz az ott. Nem hal meg egy Lesz időt. ultim. Én viszont meghalok. Megyek vissza, aztán jövök is utána Van porttal. ultim, szóljatok, ha kell. Basszus. Nem elég Úgy az. tudok segíteni innen. Látom, hogy hol Ja. vannak. De Három aztán- perc késés. korábban. Igen, 3 perc késés. Úgy hova portoljak? Föl vagy vissza le? Gyere le! Itt ezt betoljuk. Jövök én is, jó? Gyere! Ha tudsz portolni, nagyon siessél akkor. Még 10 Van Akkor nem másodperc. mostanában. Sokan vannak itt nagyon középen. Legyenek sokan ott középen, jön egy irelé, jönnek vissza haza. Au. Sietnünk kell. Gyorsan tolja, Hey. csak azzal foglalkozz. Engem Itt nagyon van. megszedtek itt. Jövök. Jó. Szedjük be. Oké. Már jönnek vissza. Aha, Menekül. Oké. Visszafordul. Na, nőtt egy kicsit a Irelia. Azt csinálom, csak lövök stunnolva. Jó kell. Az a hegyomás. Ahogy te hívod. Kell ulti. Ez hogy kelleni fog. Jó, fordulj szembe! A Tarikot szed meg és ulti, mehet az ulti már. Jó. Jó, hagyjad, az megvan. Ja. helyes. Azért elég sokáig bírtam ott. Nagyon sokáig bírtad. Mi kell most nekem? Ez jó. 1,5-tel csapok 185-öt, megfelel? Én még csak Meg. 161-et és 1-3-mal. Beszarastatom. Enyém is sokat romlott, basszus, hogy 9-4-ről jöttem 10 hétre. Nagyon engem ölnek. Au. Hát én 1-2-vel vagyok. Segítség. Ádám. Azt Ezt nem a tudok szégyen. be fogok ugrani, de nem tudlak megmenteni. Jó. Ugorj. 4v2-ben nem bírunk el velük. Micsoda szégyen. Á, Ja, mindig 2-ben nem bírunk el velük, de szégyen. Megy egy ulti rá, talán elérem. Most mennyi élete van ennek a Katarinának, ez hülye. Ez nem is ember. Életes Katarina. Az 45 ability power-re van, ami nem vészes. ja. Hát azért van, hogy ez már rég megölt volna minket, Igen. ha normálisan csinálja. Jó. Meg lesz. nem, Vigyázz! nem, nagyon nem. Öld a Katarinát? Ez az. Futok ki a torony alól. Hoppá! Á, Milyen toronyalól? Mondom milyen torony? Egész sokáig bírtam. majdnem megöltem, de nem sikerült. Megint 3v1, Már basszus. 1-3. Ajaj. Vigyázz, menjen. Gyere vissza. Nagyon jó. Mindegy, Ah. van Warmox Armor. Tudod, mennyi 3100 élete élet. maradt? Kb. 50, hogyha eltalálom. Neki annyi, de nem találtam el. Még egy perc majdnem kell az ulti. Ho-ho, már oda, ahol bevitték a szuper minionok? Persze. Az jó. Jó ez így. Nekem nagyon Na, bejövök. akkor egy szarstattos nocturn is elég most, úgy Na tűnik. gyertek, mert nem merek egyedül. És egy vadállat réven, akit mindig elkapnak. De amúgy Veszek vadállat. Guardian Angelt. Hát ja, a Márk az erős, meg te. Francba. Te meg jól tankol.
Annyi Gyertek. passzit fog már. Én most nem vagyok túl jó francba. Csak egyre többet halok. Ez a Nincs, nekem mondod? 2 assziszt, 1 halál. Ez így már nem jó arány. Más kérdés, hogy 3v1-ben nem bírom sokáig. Az más kérdés, hogy 14 asszisztod van. Meg hogy Jó. 3v1-ben nem nagyon bírom. Uram, atyám, az mennyire tankol, jövök és megadom. Öld. Nem, én nem tudtam lelassítani. Nem jó. Itt vagyok lassan én is. Ha gondoljátok. Nem, mindenki. Tudok valamit. Én meg itt vagyok 11-esen. Életes Katarina, az nagyon vicces. Ott hátulról még akarnak minket szedni. Büdös állatja. Meg vagy, Tarik? Na, meg vagy. Tarik megvan. Bejöttem tankolni. Basszus. Mekkorákat üt. Nem tudok ölni, nem tudok ölni, nem tudok ölni. Nem hiszem el. Na, Nem végig. baj. Én nem tudtam megütni. Pedig lehetett volna még egy killem. Jó, én meg Nekem nem nagyon killeltem, fogy a manám. úgyhogy én vagyok a legdurvább. És nem tudtam killelni. Igen? Tankolom a tornyot. Na azért. Á, és nem lett az enyém. Vége. Ez gyors Vannak? volt. Nincsenek. Írjunk egy GG-t. Sziasztok! Ez volt Ciao, a ciao, Zoltárban. ciao. Zoltárban. Hello!